szívesen ki. Muszáj, hogy azt mondja, hogy hülye magyar vagy? Persze. Még mindig kurva sok kanyar van lefelé, jelentem. A 4 óra felé az elindulunk hazafelé szerintem. 6 óra elég lesz, nem? Szerintem. Itt akarsz maradni estig? A sötétbe ezen föl nem megyek. Holnap reggel. Ha. Milyen széles az út. De jó színe van, azt a kurva. Majd amikor... igen, ott azt látod, na körülbelül ezek a színek vannak. Várjál, majd mindent hoztunk jobbra. Fényképen. Mi van? Tollat vissza, banya? Na menjél. Ott is elbasztam. Be hát a paraszt gyerek. Mert ez a nőszemély zavart meg, mert elkezdett visszatolatni, mondom, azt is ki kell kerülnöm. Az, ott, igen. Még megyünk egy ilyen kört oda, ne izgulj. Hűha, majd följönni basz. Hát itt lendület. De ahogy megyek lefelé, a földre is jönni. Széles. Hozzátenni, tehát azért kicsit szép van repedezve, ennyi a baja. Most a nő ez máshova megy, ez látszik. Nem vagy ilyen tévednek, ki tudja. Hirtelen idegesített meg a majom. Lehet, hogy ráment a nyakára, azokat a végén, nem rosszak azok a vizék. Megyünk előre még, és onnan jövünk vissza. És akkor már majdnem lent vagyunk. Na most fényképezzük. Ezek nem olyan veszélyes hullámok azért. Ugye? Nem szembe autó. Jaj, de jó. Nem áll. Úgy látszott, hogy... Igen, mert itt a fordulás miatt úgy látszott, hogy hoppá. Közben nem hoppá. Big problem! Hát igen, ez, hogyha ide nem megy ide, akkor föl nem megy ezen a lejtőn szerintem. Annyira nem erős a motorjuk szerintem. Na itt két strandnak van parkolója, hát itt is meg lehet állni, de amíg innen leérsz, megölsz meg a kicsit visszajössz körülbelül. Parkol. Mi van, jön szembe? Csak ő megáll, de jön szembe. Mit dumálnak ezek itt? Mit vesztettetek el? Én megyek, hát simán elférek. Italiano. Itt a Megáli Petrának a parkolója, de mi nem oda megyünk. Tele van, vagy mi? Magyar villany.
elkérdezünk tőle, hogy mi. Mi a helyzet, mit lát? Valami probléma van? Szia! Mi a Megáli Petrának itt a parkolója, ez meg annak itt, itt van ez a kis nyúlparknyi. Onnan nehezebb lemenni, én úgy tudom, hogy innen ebből a parkolóból egy kis séta és át lehet menni oda. Kettő is akár szerintem. Az egyik, a műholdkép alapján van egy fedett parkoló, meg egy másik, amit nem annyira ajánlok, a bal oldali az állítólag. Nem, itt kettő van, és itt tovább kell menni a végéig. Szívesen. De ha nem igaz, akkor ne verjél meg. Ez a Googli volt. Hát szar. Alacsony az autója. Teslának ez a baj, hogy az alacsony nem terepjáró. Van ebből olyan verzió is, ami... Ajjajjajjaj, nincs. Hát ez tényleg ritka szar, ennyire ócska egyik se volt. Szerintem. És ezért kérnek pénzt. Hát a parkolásért. Ott van lent már. Hát ott egy óriási parkoló, tessék. Ezt nem dicsérik, De itt miért? ilyen ránézésre. Itt ez a fedett, ott van lent, látod? De miért nem dicsérik? Hát mert ránézésre azt mondja, neked 10 euró, neked 15, neked 20. Ja. És volt még ott fedezve hely? Ott integet, hogy ide gyere, ide gyere, ide gyere. Nem, ott mondta, hogy menjél oda. Menjünk el. Menjél oda, menjél oda. Mi nem megyünk oda. De oda megyünk. De ő jobbra integet nekünk. Ja, nem itt van valami. Mi van? Menjünk. Lehúztad az adatot? Le van húzva, persze. Ja, van hely? How much? How much? 10 euro, oké. Na. Ne siess már. Itt már jobb az út. Hát majd valahogy. Lendületből. Mondhatnám. Oda. Oda föl. Hagy menjen föl elő. Jó, menjen. Igen. Arra. Jó. Most úgyis tolatni kell, úgy látom. Jobban járunk a tolatni. Nem biztos. Akkor menj föl. Mindent megyek neki. Beférünk még? De várjál! Menjél be! Én is. Hagyom! Ki tudsz állni? Beférünk még? Elég szűkre vették ezt a... Jó. Oké. Akkor én megyek. Ki tudsz állni? Elég lesz a hely? Tarts itt.